Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a következő műsorszám megtekintése 12. évfolyam alatti nézőink számára szaktanár jelenléte nélkül nem ajánlott. Elegem van már, hogy senki nem tud semmit elintézni. Feljöttem, miért ne képesek el? A gyerekek majd... Igen, mert ugye, igen, és mert idézni. Igen, és... Fiatal dolog, mit képzel magáról? Azt gondolod, a soskával. Évvégén visszakapja. Hé, vezetőnök úr, ne legyen már ilyen hirtelen szegény ártatlan diákokkal. Lehet, hogy csak rajta maradt a fejem, mikor bejött az udvarról. Tessék kérni, Szóval- jó tudjál, hogy lássa már. Jó, szóval őnek képzel magát Robin Hoodnak? Így van. A kommunikációhoz legalább 2 szereplő szükséges, egy adó és egy fogadó. Basz meg! Ki mondta azt a V-betű szót? Senki nem meri bevallani? Rájöttük fel és emelgessétek a székeket. Várj, ezt még kirakom. Mindenki. Most. Én nem elvittem, hogy Mindenki. Ne is osztály részt, hogy vakját. Széket kell emelni. Osztály. Emelgessétek ti is? Kacsa már, ne is emelgessetek. Na mi szó, háború benne? Leverj az egész évet. Robi, ez meg miféle új módja a testedzésnek? Lehet én is be fogom vezetni az óráim. Tóth Viktória dolgozata. 5-ös. Nézzük. Kovács Dénes. Na fiam. Ó. Rögtön a címben hiba van. Te jó ég, a Melindát 2 L-lel írja. Úristen! Na hát én ezt már nem bírom tovább. Kimegyek rá, nyitok. Ó, borzalom, amit leművel az osztály. Zárósz, Reni! Szia, Andi! Na, mi újság van? Cigiszünet? Cégészünet, igen. Jó. Nézd meg, épp az osztályod dolgozatait javítottam. Dénes 2 L-lel írta a Melindát. Ez felháborító. Ó, borzalom, amit leművel az osztály. Miért nem vagyok én ezen meglepve? Szörnyű. Na mindegy, mesélj a hétvégédről. Milyen volt? Arról aztán lenne mit mesélni. Hát, eljött itt a kedvenc zenekarom a Republik Egerbe. Aztán úgy gondoltuk, elmegyünk a barátnőkkel, de hát persze előtte. Megittatok egy kis pinyakoládát. Hát egy kis keveset, 1-2 pohárral, aztán hát pont egy karaoke kis helyre mentünk el, úgyhogy előtte a hangszalainkat is bemelegítettük. Úgyhogy nagyon jó volt. Aztán utána persze átjövettünk a Líceumba. Liceumba? A Líceumban, hát ugye ott volt a koncert. Ja, értem. Ezek voltak. És nálad mi volt a helyzet? Semmi, otthon dolgozatokat javítottam. Értem. Ne haragudjatok, de ki kell szaladnom egy 10 percig, addig maradjatok csöndben. A kisgyerek megy az apjához, apa veszel nekem biciklit? Öltözasszony, megyünk a gyereknek biciklit venni.
csávó voltam. És kiabáltak megint nagyon. Hát teljesen kikészítik a hangszálaimat. Hát már nem tudsz fegyelmet tartani. Jaj, képzeld el, megcsináltattam a kedvenc csapatomra a tetoválást. Végre kész lett, alig vártam már. Ó, ez nagyon klassz lett. Fájt nagyon? Egyáltalán nem fájtok, azon gondolkozok, hogy csináltatok még egyet. Vigyellek. Én meg voltam fodrásznál, új harcint váltottam. Vettem néhány cuccot a plázába. Köszi szépen. Hatalmas leárazások vannak, elmehetnénk valamit venni. Pszt, kicsit csendesebben, mert nem hallom. Szerintem, és ez tök jó ötlet, már úgyis kellene újítani a ruhatáramat. Ág, inkább gyere te is velünk este. Hát nem is tudom, este lesz az évad záró. Na jó, felveszem videóra. Hát akkor gyerünk!